Hogyan lesz a csendből üzleti siker? Képzeld el, hogy a számítógépet szinte hangtalanul duruzsol, mintha ott se lenne. Van egy német cég, amelynek már a neve is egy felszólítás. Be quiet, azaz magyarul légy csendben, és nem meglepő módon ez a vállalat a zajcsökkentés megszállottja. A Be Quiet gyökerei 2001-ig nyúlnak vissza Németországba. Ekkor a Hamburghoz közeli Glinde városkában alapították meg a céget. Az alapítók lelkes PC rajongók voltak, és egy forradalmi ötlettel indítottak. Elegük volt a hangos számítógépekből, ezért egy olyan brandet álmodtak meg, ami kifejezetten csendes hardvereket fejleszt. Figyelem, itt jön az érdekesség. Gondoltad volna, hogy a legelső termékük nem egy ventilátor vagy egy tápegység volt. 2002-ben ugyanis a Be Quiet egy egyszerű, ám annál ötletesebb dologgal debütált. Zajcsillapító szivacspanelekkel a PC házak belső falára. Ezekkel a szivacsokkal bárki kipárnázhatta a számítógép házát, csökkentve a vibrációt és a zajt. 2003-ban aztán kijött az első igazán komoly saját termékük. A Blackline P4 tápegység egy 450 wattos PC táp, amit 2 ventilátorral szereltek fel. 2 ventilátor? Igen, jól hallottad. Elsőre furcsaságnak tűnhet, hogy pont egy Légy csendben nevű cég duplázza a ventilátorok számát, de megvolt rá az okuk. A 2 ventilátor alacsonyabb fordulatszámon működött, így együtt hatékonyabban és csendesebben hűtötték a tápegységet, mint egy hagyományos, egyventilátoros megoldás. Ez a kreatív húzás hamar ismertté tette a márkát a német PC építők körében. A Be Quiet a következő években főleg a PC tápegységek piacán jeleskedett, és nem is akárhogyan. A rangos német PC Games Hardware magazin olvasói többször is az év gyártójának választották a tápegység kategóriában. 2006 és 2017 között pedig gyakorlatilag minden évben a Be Quiet adta el a legtöbb tápegységet Németországban. A növekvő sikerek hatására a Be Quiet bővítette a termékpalettáját. 2008-ban úgy döntöttek, hogy a tápegységek mellé belépnek a hűtés világába is. Elkezdtek processzorhűtőket és házventilátorokat gyártani. Hiszen mi értelme egy halk tápnak, ha közben a CPU hűtő úgy bömböl, mint egy hajszárító. Így születtek meg a Be Quiet saját processzorhűtői és ventilátorai, amelyekkel tovább tudták halkítani a PC-ket. Később, 2014-ben a cég pedig számítógépházakat is piacra dobott. Az első saját tervezésű házuk, a Silent Base 800 már a nevében is jelezte, mire számíthatunk tőle. Előre beépített hangszigetelő paneljeivel és csendes ventilátoraival a halk PC építés alapköve lett. Az elmúlt években a Be Quiet nemzetközi porondra is kilépett. Miután Európában erős hírnevet szereztek, 2018-ban Amerikában is nyitottak irodát Los Angeles mellett. Így a tengeren túlon is megkezdődött a Silent PC forradalom. A cég bevétele folyamatosan nőtt. 2021-re már évi 125 millió eurós forgalmat is elértek. Mindezt úgy, hogy a cég meglepően kicsi maradt. 2019-ben alig 100 alkalmazott dolgozott a cégnél. Úgy tűnik, nem kell óriás vállalatnak lenni ahhoz, hogy óriási hatást érj el a piacon. A Be Quiet név nem véletlenül ilyen szokatlan. Már a márkanév is tükrözi a cég küldetését. Rövid, provokatív és azonnal érthető bárhol a világon. Ki ne figyelne fel egy számítógépes alkatrész dobozán arra, hogy Be Quiet, azaz légy csendben. A névválasztás egyszerre merész marketingfogás és arszpoétika. A Be Quiet azt üzeni a vásárlóknak, hogy a halk működés az első számú prioritás. A vállalat mottója szerint legendásan csendes működés és első osztályú teljesítmény jellemzi a termékeiket. Ez nem csak üres szlogen. A Be Quiet minden termékének fejlesztésénél a zajszint minimalizálása épp olyan fontos szempont, mint a hűtési hatékonyság, vagy a megbízhatóság. Német precizitással tervezik a komponenseiket, és külön büszkék rá, hogy a dizájnt és a minőség ellenőrzést is házon belül Németországban végzik. A fekete-narancs színvilágú márkaidentitásuk minden részletében ezt a profizmust és elhivatottságot tükrözi. Gondoljunk csak bele! Még a termékeik kinézete is inkább visszafogott, elegáns, szemben sok konkurens harsány dizájnjával,
ezzel is sugallva, hogy itt a nyugodt erő dolgozik. A cég a pályafutását a tápegységek terén kezdte, és a mai napig ez az egyik legerősebb fókuszterületük. A Be Quiet tápegységei az ATX formátumára épülnek elsősorban, 300 wattostól egészen bődületes 1600 watt teljesítményig, így a belépő szintől a csúcskategóriás gamer gépekig kínálnak megoldást. Amitől azonban igazán kiemelkednek, az a halk működés. Minden PSU vagy PSU-juk fejlesztésénél nagy hangsúlyt kap a zajcsökkentés. Korai ikonikus darabjuk, a már említett Blackline P4 úttörő volt a maga idejében a két ventilátoros kialakítással. Később ezt a koncepciót finomították és tovább vitték a Straight Power és Dark Power Pro szériákban, amelyek a mai napig a cég zászlóshajó tápegységei közé tartoznak. A legújabb Dark Power Pro modellek már 80 plusz platinum titánium minősítésűek, hihetetlenül magas hatásfokkal és intelligens ventilátorvezérléssel, szinte észrevétlenek maradnak hang tekintetében. A processzorhűtők világa talán a leglátványosabb terep, ahol a Be Quiet megmutathatta, mire képes. A cég léghűtései, különösen a Dark Rock széria az évek során fogalommá váltak a PC építők körében. A Dark Rock Pro 4 toronyhűtő például igazi legendává nőtte ki magát, 2 darab speciálisan tervezett Silent Wings ventilátor hűti, amik még maximális fordulaton is csak olyan 24 decibel zajt keltenek, ez szinte suttogás szint. Persze nem csak óriás hűtőkben utaznak. A cég kínál kompaktabb Shadow Rock hűtőket is, illetve belépő szintű Pure Rock modelleket, amelyek pénztárcabarát megoldást kínálnak a halk hűtésre. 2016-ban a cég a vízhűtés terén is kipróbálta magát, kihozva a Silent Loop és később a Pure Loop All-in-One vízhűtő szériát. A ventilátorok közül a Silent Wings sorozat nagyon érdekes. A felületi textúrájuk úgy van kialakítva, hogy minimalizálják a légörvényeket, és ezzel a zajt. Egy szabadalmaztatott antivibrációs technológiát is alkalmaznak, ami csillapítja a rezgéseket és megkönnyíti a beszerelést. A cég ventilátorai önmagukban is rengeteg díjat bezsebeltek. Például a Pure Wings 2 házi ventilátor széria elnyerte a 2015-ös európai hardware díjat is, mint kategóriájának legjobbja. Érdekes módon a Be Quiet sokáig távol tartotta magát a PC-s világban tomboló RGB őrülettől, a ventilátoraik is feketék, visszafogottak voltak. Ám a rajongók kérésére végül 2021-ben ők is előrukkoltak a Light Wings sorozattal, ami diszkrét ARGB világítást vitt a ventilátoraikba. A számítógépházak területe volt a Be Quiet egyik nagy ugrása még 2014-ben, és mondhatjuk, hogy sikerrel vették az akadályt. Elsőként kiadott házuk a már említett Silent Base 800 volt. A pozitív fogadtatás után a cég további házszériákat fejlesztett ki. A Pure Base családot a középkategóriás, letisztult, csendes gépházaknak, a Dark Base szériát a high-end, moduláris, prémium funkciókkal telepakolt házaknak, és a legújabb Shadow Base sorozatot nagy légáramlású kialakítással. De miért olyan nagyszámú halk működés? Gondoljunk csak bele! Régen a számítógépek olyan zajosak voltak, hogy sokszor a ventilátorok búgása, a merevlemezek kerregése alapzajként duruzsolt a szobában. Sokan ebben belenyugodtak, de akit zavart, például éjszakai munkánál vagy játék közben, az kezdett alternatívákat keresni. A halk működés nem csak a kényelemről szól, hanem a minőségről is. Egy csendes PC általában azt jelenti, hogy a benne lévő alkatrészek hatékonyak és jól tervezettek. A hűtés hatásos anélkül, hogy max fordulaton pörögne. A tápegység nem melegszik túl, így nem kell egy turbinának kihűtenie. A ház jól szervezett, ezért nincs süvítő légáramlás hang. A Be Quiet pont ezt az elvet követte. A csendet úgy érte el, hogy közben nem áldozta fel a teljesítményt. Sőt, sok esetben a halkabb működés jobb mérnöki megoldásokat jelent. A vállalat még speciális hanglaborokat is használ a termékei teszteléséhez, ahol megmérik a zajszintet a legkisebb zöreig. Így biztosak benne, hogy minden ventilátor, minden pumpa és minden tápegység megfelel a szigorú zajkibocsátási normáiknak. A vállalat mérnökei számos szabadalmat is bejegyeztek a zajcsökkentés témakörében. A Be Quiet története remek példa arra, hogyan lehet egy specializált ötletből globális siker. Hát legyél csendben és figyelj, mert a cég biztosan tartogat még meglepetéseket a jövőben is.